Kezdicsoklom, jó estét kívánok! Sárközi Tamás jogtudós professzor lesz a vendég ma este. A tudós az erős volt. Az miért? Hát jogi elmélettel foglalkozó jogászról van szó. Igen, aki egyetemi tanár. Igen, az még vagyok, igen. Igen. Hát nekem jogtudós. Helyes. És ez így van, nem is tudom mióta először. Mikor csináltuk az első műsort? Hát ez nagyon régen volt, amikor a rádióban, a Juventus rádióban csináltál magánbeszélgetéseket. Talán akkor, de hát egyébként is ismertük egymást. Igen. Közel laktál hozzánk, igen, ha szabad, igen, nem tudom, adásban szabad-e tegeződni. Hogyne, de neked minden. Köszönöm. Tehát közel laktál hozzánk, uszodában is, közös édesapádat is ismertem, úgyhogy ilyen értelemben a kapcsolatunk elég régi. Hihetetlen, hogy mi minden volt az elmúlt évtizedekben. 79 vagy. De nem attól éves? Vagy... Igen. Igen, igen. De nem attól vagy ilyen sovi most, hogy nem bármi bajod lenne. Jelentős balesetem, eltörtem a vállamat, lábamat, sok mindent, és hát voltam több mint két hónapi kórházban, és ott erősen lefogytam, ami nem baj, mert a lábam is szépen rendbe jött, és sokkal kisebb súlyt kell viselnie. Kezemet is már föl tudom emelni, enni is tudok, úgyhogy írni is tudok, úgyhogy na, nagyjából rendben vagyok. Ennek örülök, a könyvekben megint megjelent egy könyved. Most jelent meg, igen, a szokott 4 éves kormányzati könyvem, ugye kezdtem ezt 2010-ben, szóval 14, most 18, és ha még élni fogok 22-ben, akkor a mostani úgynevezett 4. Orbán kormány idejét is meg fogom írni egy könyvbe. Ez nekem hobbim, mert ugye van nekem egy tisztességes szakmám, gazdaságjog, társaságjog, versenyjog, jogi személyek, tulajdonjog, tehát civilisztika, az a normál, de szórakozásból, miután dolgoztam kormányoknál, szoktam írni ilyen kormányzástani könyveket, és részben általános jelleggel, tehát kormányzástanról általában, részben pedig konkrét kormányzati időszakokról, tehát a 10 előttiről, 10 utániról, most a legutóbbi könyv 14 és 18 közöttről szól. Na és ebben mi van? Hát sok minden. Például? Kormányzás folyamata, kormányzás alapvető jellemzői, mennyiben más a 14-től 18-ig levő szakasz, mint volt a 10-től 14-ig. Halljuk. Hát ugye alapvetően folytatás, de például ez a szakaszban indult meg Orbán Viktor alapvetően nemzetközi térre. Ez körülbelül 2016-ban kezdődött, és a mostani kormányzati szakaszban már kifejezetten ugye az új európai gondolat politikai irányzat vezetőjeként lép, tehát például a miniszterelnök nagyon erős nemzetközi fellépése is egy újdonsága a 14-18 közötti szakasznak. Ugyancsak újdonsága a külügyminisztérium átstruktúrálása, tehát amit a minisztérium neve is mutat, külgazdasági minisztérium előhelyen és külügyminisztérium hátul. Teljesen ennek mi jelentősége van? Hát egy kormányzástan megítélésénél meg kell nézni a kormányzás különböző területeit, és meg kell mondani, hogy mi a jelentősége, ezt az utókor dönti el, nem én. Írom is a könyvben Déri Tibor nyomán, hogy ítélet nincs. Ítéletet majd 10 év múlva fognak hozni, vagy 20 év múlva. Amikor felhívtalak, hogy gyere ebben a műsorban is beszélgessünk, akkor azt mondtad, hogy a jogász társadalomban betöltött szereped miatt politikáról nem lehet beszélni. De hát ez a könyv is a politikáról szól. Kérek, a könyvet én novemberben fejeztem be, és megjelent az év elején. Persze, hogy szól a politikáról is. De ugye most, te mikor idehívtál engem be a televízióba, akkor én egy televízióban vagyok, és a Magyar Jogász Egylet, aminek én vagyok az elnöke, és 4000 jogász tömörít, abban van jobboldali jogász, baloldali jogász, kormányhívő jogász, kormánytevékenység, egy bíráló jogász, meg olyan jogász is, aki abszolút nem foglalkozik politikával, tehát mondjuk a Jogász Egylet elnöke televízióban nyilvánosan ne nyilatkozzon politikai kérdésekről. Ez a második téma, hogy amikor beszélgetünk, igen, közel van az önkormányzati választás. De én most leteszem neked a nagy esküt, hogy az adás az a választások után köszönöm lesz. Köszönöm szépen, de ennek ellenére úgy gondolom, hogy azért politikai és kormányzati kérdésekről én most nem szeretnék beszélni, találtad? De egyébként sem a műsorod címe magánbeszélgetés. Igen, tehát igen, menjünk igen, igen. A politikától távol a magánélet harcmezejére. Egy darabig lehet, de aztán...
megakadályoznak a tények. Ez az önmérséklet, amit akarsz, vagy próbálsz mutatni politikai ügyekben, ez saját elhatározás, vagy megkértek rá? Nem, engem nem kért sohasem ki, meg semmire se. Ez magától értetődő. Ugye én életkoromnál is fogva egy kicsit konzervatív vagyok, és én még úgy gondolom, hogy a jó ízlés, az illem, meg az erkölcs politikai kategória is. Ízléstelen lenne, ha egy országos szervezet vezetője, egy szakmai szervezet vezetője letenné a voksát, mint a szervezet vezetője bármi irány mellett. Sárközi Tamás egyetemi tanár olyan könyvet ír, amit akar. Uh-huh. Ott egyébként, ha olvastad ezt a könyvet, elég jelentős kritika is van benne. Nem olvastam, mert nem kaptam meg. Na, ez nagy baj, majd gondoskodunk róla. Én úgy gondolom, hogy nekem, mint tudományos dolgozónak, el kell ismernem a kormányzati tevékenységnek az előnyeit, az érdemeit, és természetesen rá kell mutatnom a hiányokra és a bírálható részekre is. Én erre próbálkozom, és ezért van az, hogy az én ilyen típusú könyveim se a bal oldalnak nem tetszenek, se a jobb oldalnak nem tetszenek, se a liberálisoknak nem tetszenek. Egy embernek tetszenek. Azt nekem. Igen. Fogalmakat emlegetél, olyan fogalmakat, amik a politikától igen távol állnak, mint a becsület, a tisztesség és a többi. De ne álljon távol. Egyetértünk. Ne álljon távol. Jó, én viszont azt válaszolom erre, hogy a tisztességes emberek önmérséklete miatt jutott odáig az országba. Hát ezt mondani, ezt gondolom egyik tényező a sok közül, és azért, ha látod, azért az internet, ez a twitterezés, ez a facebookolás, ugye az azért alapvetően közrehat ebben. Hát azért ugye a nemzetközi tendencia a közpolitikának az ilyenfajta lealacsonyolása, ugye az olyan kép, hogy van Darth Vader és Skywalker, van jó és van rossz, van nem politikai ellenfél van, hanem ellenség van. Hát nézd meg, hogy mondjuk az angol helyzetet, vagy nézd meg Trumpnak a különböző megnyilvánulását a Facebookon, ez általános nemzetközi jelenség, amelyhez jelentős mértékben Magyarország is csatlakozott, de ez nem magyar jelenség. Uh-huh. És kikerülhetetlen? Hát én úgy gondolom, hogy ugyan nem kikerülhetetlen, de a Facebookolás, az internet, ez sajnos ide vezet. Ugye sajnos, hát nézd meg, nyilván láttad az osztrák alkancelláról szóló televízió. Hát hogy kerül egy ilyen ember ilyen helyre? Hogy lesz egy ilyen ember egy állam vezetője? De hát ezt lehet a régi korszakra is mondani. Brezsnyev papa, Lonya bácsi, egy világhatalom élén, ugye? Sajnos ez van, és ezért van az, hogy ahogy én látom az egyetemen, az egyetemisták jelentős része elfordul a politikától. Tehát ő úgy gondolja, hogy nem politikai elit van, hanem lecsürhézi, és nem akar a politikával foglalkozni. Ez többek között ezért van. Szokták mondani, hogy a politika nem úri kaszinó. Igen, hát ez tény. Nem bánnám azonban, ha nem kocsma politizálás lenne, de mondom, sajnos a nemzetközi tendencia e felé tart. Uh-huh. Nem mindenütt persze, de azért elég erős nemzetközi tendencia. Azt mondod, hogy a fiatalok elfordulnak a politikától. Egyrészt, amit én látok. Ugye azért ne felejtsd el, hogy én közös egyetemen tanítok jogot, ugye ott azért a bankár akarok lenni, multicégnél akarok vezető lenni, tehát a politikával távoli, lukratív foglalkozások azért mondjuk jóval nagyobbak, mint mondjuk egy bölcsész hallgatónál. Azt írtad, nem ebbe a könyvbe, hanem egy előzőbe, mert ezt még nem olvastam. Mert azt megkaptad? Azt megkaptam tőled, igen, még az dedikálva megvan, és el is olvastam persze, sőt, beszélgettünk is róla egy másik műsorban, hogy a rendszer közeledik a félprezidenciális kormányzáshoz. Igen. De facto, mondtam én, igen. És nem de jure. Tehát de jure nem közeledik. Ugye Antal József bevezette Magyarországon ezt a kancellári kormányzást, tehát a testületi kormányzás helyett a miniszterelnök dönt, és mondja ki a testület döntéseit. Ennek a lehetőségeit Antal József és Horn Gyula minimálisan használták ki. Tehát még szavazás is volt. Bár akkor is már kancellári alapon állt a magyar alkotmány. Most ugye Orbán Viktor ennek kihasználja 100%-ig az ebben rejlő lehetőségeket. Lázár János mondta egyszer egy interjúban, hogy Orbán Viktornak voltaképpen három kormánya van. Egyszer a hivatalos kormány,
a második a frakciókormány, tehát amit nem a kormány visz be, az frakciójavaslatra, és a harmadik a Kubatov Gábor által igen professzionálisan vezetett pártapparátus. Tehát miután Orbán kihasználja 100%-ig a kancellári kormányzásban levő esélyeket egy parlamentáris kormányzásnál, de facto, és nem de jure, közeledik egy francia típusú semi-prezidenciális rendszerhez. Ezt úgy fejezte ki Körösényi András, hogy vezérdemokrácia. Tehát egy tényleges közeledés van. De itt szeretném megjegyezni, hogy a világon rengeteg vegyes rendszer van. Ugye a tiszta prezidenciális rendszer az amerikai, ahol az elnök egyben miniszterelnök is. Van a francia, ahol a miniszterelnök kettős kötésben van, mert egyik része ugye a választásokon győztes párt és a parlament, a másik azonban, hogy a köztársaság elnök felettese a miniszterelnöknek Franciaországban, tehát kettős kötöttség van, és például a miniszter tanácson Franciaországban általában az államfő elnököl, tehát a köztársaság elnök a végrehajtó hatalom feje. Hát Magyarországon nem így van, mert a köztársaság elnök nem a végrehajtó hatalom feje, nagyon korlátott jogkörei vannak, tehát jogilag ez egy prezidenciális rendszer, de miután, jogilag ez egy parlamentáris rendszer, de miután kihasználja a kancellári rendszerben levő lehetőséget 100%-ig, közeledik de facto, tehát ténylegesen a prezidenciális rendszerhez. Sok ilyen rendszer van. Például az osztrák elnököt az állampolgárok közvetlenül választják, a magyart ugye a parlament választja. Ausztriában közvetlenül választják, de ennek ellenére nem felettese a miniszterelnöknek, tehát az ő jogállása egy kicsit a magyar és a francia között van. Rengeteg hibrid rendszert ismerünk. Ez az itthoni félprezidenciális rendszer, ahogy mondod. De nem azt mondom, parlamentáris rendszer, amely ténylegesen hordoz magában félprezidenciális jeleket is. Ez a precíz kifejezés. Jó. A különbséget én abban látom mondjuk az általad említett amerikai vagy francia rendszerhez képest, hogy ott nem veszélyezteti az egy személy döntése az egész államot, hiszen a Trumpot is meg tudja kontrázni a kongresszus, akár... Itt sem veszélyezteti. Jogi értelemben az államfő visszaküldheti a törvényeket, az alkotmánybíróság nem is egy eset van rá megsemmisíti, a magyar alkotmányos lehetőségek, hát persze nem amerikai módra, mert nyilván tudod, hogy Amerikában nincs alkotmánybíróság, hanem a legfelsőbb bíróság gyakorolja ezt, aki egyben a miniszter és ugye hát azért, miután Amerikában az államfő és a miniszterelnök összeolvad, nagyon erős a parlament két házának ugye a befolyása, tehát egy egészen más szisztéma, de én nem hiszem, hogy... De Tamás, nem lehet az, hogy ott azért biztosabb a helyzet ennek ellenére, mert az egyszemélyi döntések nem juthatnak olyan a könnyen... A kulturális helyzet más. Amerika a szabadság úri hazája. Kaszinó, úri kaszinó. Nem, az ott sincs már úri kaszinó. Igen? Azért, ha olvasod az elnök úrnak a Twitter különböző megnyilvánulásait, azért úri kaszinó ott sincsen, ugye? De azért az amerikai szabadság eszme borzasztóan beleívódott a lakosságba. Tehát ott ugye a már a függetlenségi nyilatkozat útján belemondott lakosságban. Plusz nagyon erős kulturális tradíciók egészítik ki a jogot. Ugye nálunk mindent a jogszabályra, nincs mögötte meg az, ami Amerikában van, hogy a Kennedy repülőtéren sorba állunk. Tehát szépen beállunk a sorba. Idegesítő, mert aki még először járt ott, az nem tudja, hogy rengeteg taxi van, csak a kanyarban ugye nem lehet látni, hogy van, azok szépen jönnek, ő csak 5-6-ot lát. Az amerikaiak szépen sorbálnak, időnként egy-egy ember elrohan mellettük, majd odaugrik a taxi, az bevágja a böröngyét, és előölt egy go. Na hát, ez Európából jött. Sőt, egyes rosszindulatú emberek azt mondják, hogy vagy magyar, vagy lengyel. Igen. Tehát más a társadalmi tradíció. Például Amerikában gyakran előfordul, hogy az egyik nagyvállalatnak a bordjába beteszik a konkurensnek az emberét is, ilyen kontrollmenedzsernek. Kérdeztük mi magyarok, hogy hát hogy lehet? Hát akkor ő meghallja ott az üzleti titkokat, és akkor hazamegy, és elmondja a konkurensnek. Azt mondja, hogy nem mondja el, mert mikor kilép az ajtón, elfelejti. Mondom, és mi van, ha mégse felejti el? Azt mondja, olyan nincs. Mondom, de mégse felejti el, és elmondja. Azt mondja, hát az pech. Az nem sokára a General Motors-tól elindul a wisconsini tehenészet felé. Annak a feleségét nem hívják meg ilyen nagy vacsorára. Annak a gyerekének valami rejtélyes módon az elegáns schoolban nincs helye.
Tehát nagyon erős ez, ami nálunk nincs. Ami érthető, hogy nálunk nincs, mert olyan a történelem egész menetében, hogy ez a polgári tudat nem alakulhatott ki, Amerikában nagyon nagy. Uh-huh. És a kontrollnak nincs szerepe? Amerikában? De annak is van szerep. Uh-huh. Természetesen. De hát tehát a függetlenség valóban függetlenség a különböző ellenőrző szervezeteknek. Igen, de azért az amerikai elnök azért, amit akar... Tudom, papíron itt is minden szervezet független. Hát, ennek nem kell papíron maradni, ez már aztán egy másik kérdés. Nem kötelező egy választást úgy elveszteni, hogy kétharmada legyen a másiknak. Nem kötelező abszolút többség. Megnézed Európát, a legtöbb esetben koalíciós kormányok vannak. Merkel régóta... Nem akartál politikáról beszélni, de akkor most azt mondom, hogy nem kötelező elcsölni a választásokat. Nem, de minden nemzetközi fórumon megállapították, hogy Magyarországon választási csalás nem történt. 36 különböző választási csaláspontot állapítottak. Nem, ezek részlet kifogások voltak. Mindegyik választásnál egyértelmű volt a nemzetközi álláspont, hogy nem történt választási csalás. Kisebb problémák voltak, de tényleg nem akarok politizálni. El kell olvasni a nemzetközi szervetek magyar választásról szóló jelentéseit. Az ezt egészet, történt. Nem csak a részkifogásokat. Uh-huh. De menjünk vissza a magánélet. Jó, rögös menjünk. Illiberális kormányzás egy liberális unióban. Ezek összeférhető fogalmak? Hát én, ugye, ha olvastad ezt a könyvet, de megint kormányzást arra kérdeztél rájten. Provokálsz. Ugye én mondom, hogy ez a szó rossz. Tehát mondjuk a kormányzat magát minősítette illiberálisnak több esetben, már mostanában azért már azt mondja, hogy kereszténydemokrata, nemzeti és keresztény, ha olvasod. Ez egy rossz fogalom, megmondom miért, mert ezt egy Zakaria nevű, egyébként Ázsiából származó amerikai újságíró, akit manapság sokszor láthatsz a CNN-en, ilyen sztárriporter lett belőle, a 90-es évek közepén Latin-Amerikáról írta, hogy vannak latin-amerikai diktátorok, akik formálisan persze választásokat üzemeltetnek, de ez egy patyomkín falu, ami ténylegesen nem az. Erre használta. És ez teljesen negatív fogalom volt. És ebből csináltak itt többen egy pozitív fogalmat, hogy szemben a hagyományos liberális kormányzással ez illiberális kormányzás. Ez ugyanaz, hogy a PC-t ugye a politikai korrektnek a hülyeségei miatt, mert azért szépen vannak abban a devianciák, akkor azt mondjuk, hogy mi inkorrektek vagyunk. De hát ez rossz, mert a köznyelv ugye az illiberálison azt érti, hogy nem liberális. Hát a liberális alapeszmék a magyar alaptörvényben is benne vannak. A magyar kormányzás szerintem nem illiberális, csak ő nevezi magát annak. Na ezt most részletesebben, ezt nem értem. Tudom részletesebben. Én úgy gondolom, hogy illiberális kormányzás az Európai Unióban abban az értelemben, ahogy Zakaria használta, nem lehetséges. Uh-huh. De hát a magyar kormányzás nem is Zakaria. Itt, tehát én úgy gondolom, hogy, és ezt le is írtam, hogy szerintem politikai hiba, ha a kormányzó politikusok ezt használják. Egyébként hozzá kell tennem, hogy több kormányzati politikus körülbelül ugyanazon a véleményen van, mint én. Például Szájer József mondta, ugye, aki azért jelentős Fidesz politikus, hogy a demokrácia szót jelző nélkül kéne használni. Uh-huh. Tehát azért ez egy vitatott kérdés. Ugye nyilván tömegkommunikáció szempontból többet tudsz, mint én, talán jó, ha valaki meg akarja különböztetni magát a hagyományos konzervativizmustól, és egy új konzervatív nemzeti alapon akar menni, akkor kitalál egy szót, amely üti a régit. Valószínűleg ez tömegkommunikációs taktikával jó. Magyarán te azt mondtad, hogy ennek pusztán kommunikációs előnye volt, hogy... Előnye volt és van is. Hogy a liberális, illiberálissá nevezte. A neoliberalizmus túlzásaitól egy új szóval akar elszakadni. Holott azt kéne mondani, hogy mi elutasítjuk a neoliberalizmus túlzásait, de attól még mi liberális kereszténydemokraták vagyunk. De nem mondják. Hát néha azért Orbán Viktor is mondott olyan beszédet, ami azt mondta, hogy a régi vágású kereszténydemokrata kormányzásra van szükség. Mondott ilyet. Néha megmond illiberális. Ez is egy érdekes kérdés, hogy mi az a régi vágású kereszténydemokrácia. Hát Adenauer, Schumann. Igen, de azt a szót, hogy liberális, azt tőle csak szitokszóként lehetett hallani mostanában. Nem kívánunk a liberális társadalomszervezési elvek elsődlegessége alapján kormányozni. Nem azt mondta, hogy
Hát a szabadság eszme a magyar alaptörvényben is benne van. Az alapvető emberi alapjogok az alaptörvényben is benne vannak, ha így veszed. Tehát azért jó. Nem veszem a politikai hát akkor ne vedd úgy. A dolog lényege az, hogy ez inkább tömegkommunikáció. Szerintem egy politikai irányzat megpróbálja magát elkülöníteni a másiktól. De én szabad jósolgatni? Bármit. Bár ez is politikai jellegű. No. Én úgy gondolom, hogy a néppárthoz való közeledés folytán a következő években ez az illiberális ki fog kopni. Mint ahogy G. Fodor Gábor mondta egyszer, hogy a polgári kormányzás politikai termék, lehetséges, hogy néhány év múlva ez is politikai termékké fog válni. Mondom én. Hát ezt nem tudom elképzelni, hát, hogy hogyan. Meglátjuk. Te meg biztos meglátod, én nem biztos. Miért hiszi akkor a többség velem együtt? Hozzáteszem azt, mondod, hogy a többség tisztában van azzal, hogy mit jelent az a szó, hogy liberális vagy illiberális? A választóbázis ezzel nem foglalkozik. De miért hiszi a többség azt, hogy az illiberális, az mindenben ellentéte a liberálisnak, tehát ezért nem szereti? Nem hiszem, hogy hiszi. Csak úgy gondolja, hogy tömegkommunikációban leegyszerűsítetten kell dolgozni. Azt hiszem én. Őket kéne megkérdezni, hívd őket ide. De én magam is így hiszem, azért nem, mondom. Nem. Ez nem igaz. Abban az értelemben, hogy Zakária használta, ez nem szabad használni. Abban az értelemben lehet használni, hogy azt mondjuk, hogy a klasszikus liberalizmus modernizálásra szorul, az alapjogok felfogása modernizálásra forul. Ezt lehet mondani. Az illiberális szerintem szükségtelen, de tömegkommunikációs okokból ezt mégis jó. Néha használják. Mi fér bele, és akkor nem hazai viszonyokról beszélek, mi fér bele ebbe az illiberális kormányzásba? Például mondok egy példát. Törökország, amelyik ugye a NATO tagja, vásárol orosz rakétákat, vadászgépeket, fegyvereket és a többi, miközben NATO tag. Ez belefér a történetbe? Belefér. Churchill mondta, ugye, hogy Angliának csak érdekei vannak. Törökországnak érdekei vannak, bizonyos oldalról igénybe veszi Amerikát, bizonyos érdekel igénybe veszi Oroszországot. Tehát akkor itt de az... De megint politikánál vagyunk. Térjünk már rá a magánéletre. De nem itthon vagyunk, külföldön vagyunk. Tehát az elvek és a gyakorlat nyugodtan ellentmondhat egymásnak? Sok esetben igen. Ugye ez az alapvető problémája a stratégia és az operatív kormányzásnak, hogy belemenjek a szakmába. Ugye egy kormány stratégiailag kormányoz, de van napi folyamatos kormányzás is. Na most, ha az operatív kormányzás nagyon eltér a stratégiától, az hiba. De az is hiba, ha csak operatív kormányzás van, csak taktikázás van, és nincs stratégia. A kettő közötti középutat kell megtalálni. Jó, megint megpróbálok eltávolodni, tessék. Tiszteletben tartom a kérdésedet. Nem is szó egy kis jégkorongról, egy kis családi életről. Vigyázz, a sport is tele van politikával. Az enyém nincs. Biztos vagy benne? Biztos. Na jó. Csak azt kérdezném akkor meg, hogyha erről van szó, hogy mennyi tavópénz került a Jégkorong Szövetséghez? Sok. Ja, jó. Nagyon sok. Hát a Jégkorong Szövetség, mikor én voltam az elnök, ugye 20 évvel ezelőtt, akkor egy olyan 50 milliós költségvetéssel dolgozott, és hát volt összesen egy darab főfoglalkozás alkalmazottunk a titkárnő, mert mind az elnök én, mind a főtitkár ugye társadalmi munkában volt. Jelen pillanatban a Jégkorong Szövetség ennek a költségvetése, de ez persze nem csak TAO. Ki az elnöke? Nem tudom, hogy most Sok Gyuri az elnöke, a régi jó barátunk, ő most a Jégkorong Szövetség elnöke, úgyhogy talán ismered rádió elnök korából, ugye őt. Tehát, mikor volt ő elnök? Hát azt hiszem 2008 körül volt elnök. Uh-huh. 2006-ban biztos elnök volt, tehát valahol ott a 2000-es évek közepén a Megyesi Gyurcsány kormány alatt, tehát de ő az elnök, most 1 milliárd fölött van a Jégkorong Szövetségnek a költségvetése. Ha pedig a TAO-t kérdezed, a TAO elvi alapjai helyesek. Tudnélik az, hogy a vállalatokat be kell vonni a sport finanszírozásába, mert nyugaton a profi sportot alapvetően üzleti alapon csinálják. Tehát az élsport nem állami támogatásból van, persze van kivétel, olimpia, ilyesmi, de alapvetően nem. Tehát a TAO elvi alapjai helyesek. A mértéke, illetőleg az arra ráépült ipar, ugye, hogy fölkutatni, kiadta ott, jutalékkérés, stb., ez nem helyes. És az sem helyes,
hogy a szponzoráció teljesen kiszorítja, mert tulajdonképpen ez nem magánpénz, mert ugye ezt nem fizeti be a vállalat a költségvetésbe, nem az adózott pénzéből adja. Tehát én szerintem a TAO rendszer alapvetően jó, nagyon sokat hozott a sportnak, főleg az ifjúságnál, hát az unokáim sportolnak, hát egész más a helyzet ma már, pályák tömege, gyerekeknek lehetősége tömege. Ahol nincs eredmény, az az élsport, ott tényleg nincs eredménye, de alapvetően szerintem a sport nagyon rossz helyzetben volt 90 után, a korábbi kormányok azért nagyon minimálisan költöttek sportra, tehát körülbelül a nyugati átlagnak az 1/5 se költöttük sportra 2010-ig. Hát most ugye meg kicsit túl sok megy a sportra, de alapvetően én úgy gondolom, hogy a gyerekek szempontjából hát más világ. Ilyen futballcipő, ilyen pályára, olyan futballcipő, másik pályára, persze a szülők is be vannak vonva, félreértés ne essék. De azért busszal megyünk vidékre a meccsre is, a többi 14 éves gyerekek. Az egészség, azt mondják, egészségügy. Hát ez nem egészségügy, hogy egészségesebben nő föl egy fiatalság? Tamás, ez nem a fiatalság, ez csak egy kiválasztott, igen-igen szűk réteg. Most itt vagyunk a 13. kerületben. Kérdezd meg a polgármester urat, hogy mi minden sport épült nála többek között az ő segítségével is? Részben a központi államiban, nézzél körül itt a környéken. Hogy ahogy jöttem taxival, sportpályák tömegét láttam, amit korábban nem láttam. Igen, meg úszodát, ami a... Na most nem menjünk bele, hogy mennyibe került, most és hogyan, kérlek, és miért. Az egy központi beruházás volt. De van itt úszoda más, és tanúszoda itt nem sokára. Úgyhogy azért legyünk igazságosak. Igazság? Igen. Nem árt. Igazság? Nem árt. Ilyen elvont fogalmakkal is foglalkozom. Ez nem elvont fogalom, ez nagyon is gyakorlati fogalom. De ha visszapörgethetnéd az időt mondjuk 89-re, akkor milyen intézkedéseket javasolnál, miket írnál az alkotmányba, miket tennél a gazdasággal? Kérdésre sajnos azt kell mondanom, nem tudok válaszolni. Mert? Már nincs 89, én már nem vagyok annyi idős, mint akkor voltam. Én már jóval óvatosabban tennék javaslatokat, mint 89-ben. Máshol miket javasoltál? Az egész világ. Hát akkor ugye az volt a feladat, hogy békés átmenetet biztosítsunk a fölbomló, önlebontó szocializmusból egy nyugati típusú kapitalizmus. Az volt a feladat. Most nyilván egész más a világpolitika helyzet, egészen más a világgazdaság helyzet, egészen más a magyar gazdaság helyzet. Hát óriási államadósság volt, emlékezz rá. Most az államadósság szerkezete egészen más, és csökken. Hol volt akkor 4%-ot meghaladó gazdasági növekedés? Hol volt akkor, hát emlékezz vissza, micsoda jövedelmesés volt. Ugye, ez a 4%-ot meghaladó gazdasági növekedés, ebben most nem menjünk bele, mert te is tudod, én is tudom, hogy ennek az alapja a 2-2,5% a normál. Minden a fölötti az uniós pénz. Ez az állampolgár? Az állampolgár azt látja, hogy a bruttó jövedelme emelkedik. Azt látja a választópolgár. Az állam gazdagabb lett valóban, de a választópolgár nem. Hát a választópolgár érzi a saját életén. Hú, a választópolgár éri a saját életén. Az a kör, amely választásokon elmegy és többséget biztosít. Hát hogy az a kör. Te is 15%-ot. Várj egy picit, így már jó. Te is abban a körbe tartozol, meg én is, mert 15% jövedelemadót fizetünk, a korábbi majdnem duplája hely. Én nem, mert én már nyugdíjas vagyok. Hát azért kereselte mellette, gondolom. Nem. Mert... Na, de? Nem? Nem, sajnos. Ingyen üldögélsz itt? 2000, igen. Hát... Én 2010 óta kívül vagyok mindenre. Ezt hívják pechnek. Jó. De nem pechnek hívják. Megmondom, nem szeretnék benne lenni ebben a mostanában. Te dolgod. Én ezt meg is értem, csak azt akarom mondani, hogy azért az értelmiség jelentős részének, meg a polgárság jelentős részének a személyi jövedelemadó mértéke, a társasági adó mértéke igenis biztosított egy pluszt, és ezt nyilván figyelembe veszi, amikor politikai nyilatkozatokat tesz. Néhány héttel ezelőtt ebben a műsorban, még a választások előtt, vendég volt Vörös Imre alkotmányjogász. Tudom, egyszer kifejtetted, hogy az alkotmányjogászok a legalja az Vörös Imre nem alkotmányjogász, Vörös Imre nagyon tisztességes szakmája van, kiváló polgári jogász, velem együtt ült majdnem 30 évig a jogtudomány intézetben. Volt alkotmánybíró. Volt alkotmánybíró, az mondjuk egy pecs az ő kis
karrierjére, hogy így fejezem ki civilisztikai szempontból. Vörös Imre egy kiváló civil jogász, magyar versenyjog megalapítója, kiváló versenyjogi könyvei vannak, tehát ő az én fogalmaim szerint nem alkotmányjogász, hanem civil jogász, és én nagyon jó viszonyban vagyok vele a mai napig is. Együtt vagyunk most is a Jogtudományi Intézetben. Biztos vitatkoztak is sokat, ugye például nem azon, aki... Vörös Imrével vitatkozni. Nem? Nem? Akkor mondom. Ő azt mondta itt ebben az adásban, hogy alkotmányos puccs történt Magyarországon. Ez a véleménye. De ez vitatható vélemény? Szerintem igen. Mert? Hát azért, mert semmilyen puccs nem volt. Lett egy csinálva egy alkotmány, ami reméletlenül gyorsan, és az ellenzéknek a bevonása nélkül történt, ez igaz. De hát azért ilyen alkotmányokat azért ennél gyorsabban is csináltak már Nyugat-Európában. Tehát, ilyen alkotmányokat? Hát alkotmányt. Hát azért mondom, hogy ilyen, mert alaptörvénynek ugye nevezi, nem alkotmánynak. Ez is ugye a németet is úgy hívják, hogy Grundgesetz. Tehát az alkotmányozás folyamata szerintem is túl rapid volt, túl gyors volt, és hát nyilván szakmai szempontból is vannak vitatható részek, de azt mondom, hogy alkotmányos puccsra szerintem sok. Mert? Mert sok. A puccsnak van egy tartalma. Az tartalma, hogy bemegyünk este egy szobába, majd reggel kijövünk az alkotmánnyal, azt hívják puccsnak. Hát itt lényegében ez történt. Nem ez történt. Nem lett bevonva az ellenzék. Hát az nem ellenzék akarta. Nem volt felhatalmazás az alaptörvényre. Mi az, hogy nem volt? Miért kéne ahhoz felhatalmazás? Kétharmados alkotmányozza a többséget létre. Nagyon naiv elképzelés lenne az, hogy tulajdonképpen tisztességesen akkor jártak volna, hogyha közlik a választásokon, hogy itt egy alkotmánymódosítás, illetve egy új alkotmány születik. Hát, én ebben is vitatkoznék veled, igen? Mert a választások előtt nem volt kétharmad. Az alkotmányozás lehetősége akkor nyílt meg számokra. Dehogy nem, kétharmad volt. Tessék? Kétharmad volt. Hát hogy lett volna? Hát amikor ő a választási programját csinálta, akkor még a bajnai kormány volt hatalmon, igaz? Ja igen, és ez 12. Az igen. Ő és az korábbi parlament választási rendszerével szerzett kétharmados többséget. Igen. És a kétharmados többség megteremtette számára azt a lehetőséget, hogy alkotmányozzon. Most más kérdés, hogy én is ezt sokkal konzervatívabban csináltam volna, szélesebb körű tudomány bevontam volna, bár volt bevonás, a bizottság összetételében is, ugye azért ott látszott, amit én kifogásolok, hogy nagyon erősen politikusokkal tették tele, Pozsgai Imre benne volt például az alkotmányozó bizottságban, háttérbe szorult a jogászi rész, és nagyon előtérbe került a politikai rész. De azért én úgy gondolom, hogy amikor az Imre azt mondja, hogy alkotmányos puccs, az marhául tetszik a tömegkommunikációnak, szerintem szakmailag nehezen védhető. Tehát ezt egy helyén való megmozdulásnak gondolod? Nem. Én biztos lassabban, erősebb konszenzussal csináltam volna, de olyan, hogy puccsról lehessen beszélni, az... Lehet, hogy akkor igazi régi módi politizálást Horn folytatott akkor, amikor a meglévő többségével, kétharmadával nem csinált új alaptörvényt vagy alkotmányt? Hát ez politikai döntés kérdése. Ha van alkotmányozó többség, hát csak ugye mondom neked, hogy amikor volt kétharmados többsége a SZDSZ, MSZP valamika, akkor Gál Zoltán, meg Somogyvári István, meg Bihari Mihály kidolgoztak egy alkotmánytervezetet, amelyet kiszavazott le, naki. Naki. Horn Gyula és kormánya. Hát ez az a régi vágású konzervatív politizálás. Na, hát ők rájuk azért. Horn Gyulára, mint régi vágású konzervatív, kicsit túlzás. Csak azt akarom mondani, hogy ők is akartak alkotmányt csinálni. Sőt, annyira akartak alkotmányt csinálni, hogy emlékeim szerint a Gál Zoliék még a Szent Korona tant is bevették az MSZP-SZDSZ alkotmánytervezetébe, és ki nem egyezett bele saját maguk. Mármint a kormány miniszterei nem szavaztak a Bihari Gál alkotmánytervezet mellett. Nagyon tisztességesnek tartom. Én nem tartom tisztességesnek, ezt súlyos kormányzati hatékonysági hibának tartom, hogyha egy párt képtelen kialakítani egy olyan álláspontot, ami megfelel a parlamenti frakciónak és megfelel a kormánynak is. Akkor tehát ez a helyes, hogyha egy ember akarata érvényesül? Nem. Hogy sok ember akarata érvényesült, abban az akkori MSZP-ben legalább 5 darab párt volt, és az SZDSZ-ből is volt 5 darab párt. Ezért nem tudtak érvényesíteni. Egy ember akaratát mindig kell egy politikai vezetőet. Miért? Angela Merkel nem mondott dolgokat? A korábbi választásra hivatkozok, nem a mostani menekültügyre. Mit mondott? Mit te? Közép. Mindig van egy vezető, akinek valami fajta, nem helyes az,
ha egy vezető túllép az intézményeken, gondolom erre próbálsz te itt célozgatni, és engem itt állásfoglalásra bírni, de nem fog sikerülni. Szóval az egyik véglet az intézmények abszolút fölénye, a másik véglet, hogy a vezetői tekintély karizmának a teljes tagadása. Mind a kettő szerintem hibás. A régi vágású kereszténydemokrácia, most az annyit beszéltünk. Az nekem tetszik. És melyik tetszik ebből, mondjuk a betlenféle vagy a gömbösféle? Egyik sem volt régi típusú kereszténydemokrácia. Ha mi volt? Nem az volt. Ők maguk sem nagyon nevezték magukat, annak gömbös, aztán végképp nem. Betlen István is, hát szó se állt. De akkor hát, mi volt? Hát ugye akkor 45-ig még ezt a szót se használták. Hát a keresztény demokrácia utána jött a II. Világháború után. Igen, de akkor mi volt, hogyha ez nem arra hajazott? Betlen is egy centrista politikus volt, aki ugyanezt csinálta, mint 2010-ben Orbán Viktor, hogy legyen egy centrum, amitől lennek jobb oldal hungaristák, nyilasok, és legyenek bal oldal Nagyotrádi Szabónak a kisgazdapártja, szozdemek. Egyébként szerintem jó az a szó, amit Betlen saját maga mondott, hogy irányított demokrácia. Azért ott is a választásokat a centrum mindig megnyerte. De, és senki nem mondta azt, mert az is butaság, hogy a Horthy rendszer fasiszta volt, mert nem az volt. De ugyanakkor egy hibátlan polgári demokrácia se volt, hanem egy eléggé feudális felsőházzal megterhelt, sajátos parlamenti demokrácia volt. De én nem tartom helyesnek a keresztény demokrácia szó visszavitelét 50-100 évre ezelőttire. Ez tipikusan az én fejemben, bár nyilván korábban is voltak ilyen megnyilvánulások, mint egy II. Világháború utáni német-francia találmány. Az Amerikában se lehet keresztény demokráciáról beszélni, ott republikánusok vannak és demokraták. A beszélgetés előtt, még amikor kamerán kívül voltunk, akkor azt mondtad, hogy számomra akkor lesz Magyarországon diktatúra, ha lezárják a határt. De ezt nem csak most mondtad, ezt, ezt nyilatkoztad. Nem, megint egy kis tömegkommunikációs félreértés van. Én azt mondtam, hogy a nagyapám mindig azt mondta, hogy Magyarországon nagyszerűen lehet élni, az a nagyapám osztrák volt. Igen. Csak két dolog kell hozzá, egy Bécsbe szóló vasútjegy, és egy svájci útlevél. És erre mondtam én, hogy számomra a diktatúra ott kezdődik, amikor 1948-ban a családom tavasszal még ki tudott menni Nizzába, amit húsvétkor szoktuk csinálni, majd ősszel is ki akartunk menni, majd ezt követően a nagyapámmal, aki nem volt magyar állampolgár, a határon közölték, hogy mostantól kezdve magyar. És lezárták a határt, és nem tudtunk kimenni. Erre mondtam én, hogy a diktatúra itt kezdődik, ha a határt lezárják. Azért vitatkozhatok ezzel egy picit? Más. Jó. Ott vannak a Fülöp-szigetek. Nagyszerű hely. Határai nincsenek lezárva. Nincsenek. De hát azért az egy kemény diktatúra. Ezt én nem tudom, mert ugye, ha már erről van szó, szabad egy kis tudózkodás? Minden szabad. Neked minden. Köszönöm. Ez az úgynevezett fejlesztő állammodell. Ez nagyon távol-keleten, nagyon divatos. Először a Japánban kezdődött, aztán a kis tigrisek. Dél-Korea, Malajzia, Tajföld, és a te általad említett példa is ide tartozik, amelyek az a lényege, hogy nagyon elengedek egy szabad versenyes kapitalizmushoz közelítő szabad piacgazdaságot, de gyakorlatilag katonai diktatúrával tartom a politikai hatalmat, és ezzel rendkívül nagy sikereket, gazdasági növekedést lehet elérni. Bocsáss meg még egyszer, mivel tartom a hatalmat? Katonai? Hát katonai diktatúrával tartom a hatalmat. Magyarán akkor diktatúra? A fele. A fele. A másik fele egy szabad piacgazdaság. Világos? És most e felé megy Kína, és e felé megy Vietnám a szocializmusból. Ez az úgynevezett fejlesztő állammodell, hogy legyen egy nagyon centralizált politikai élet, egy, ha akarod, mondhatnám azt is, hogy katonai hunta által vezetett, vagy más szót is használtak, tehát egy nagyon erősen megfogott politikai élet, alig több pártrendszer, nincs alkotmányossági kontroll, viszont egy nagyon szabadjára eresztett piacgazdaság, és ezzel nagyon nagy sikereket lehet elérni. Hát gondold végig, hogy micsoda fejlődés ment ezekben az országban végre. És ez nem hasonlít. Nem azonosak ezek az országok, ezt te is tudod. Nem azonosak, de a alap... Mert Tájföldön meg... Na jó. Jó, én sokat járok Tájföldre.
ott azért már most ugye már nagy tüntetések vannak, ez az amaz, de a klasszikus modell az ez volt. A Fülöp-szigeteken ezrével ölik az embereket. Dél-Koreában is ugye valamikor nagyon erős katonai, valami most ott is már ez szerűgyült. Tehát én csak a modellre mondtam. Világos, hogy ezekben az országban adott esetben katonai diktatúra van. Na de hát ez nem Európa. Hát ott mindig is, hát azért ugye nem szabad mondjuk akár afrikai, akár latin-amerikai államokat ugye hasonlítani ehhez a helyzethez. Egészen más a szituáció. Ugye az én könyvem arról szól, hogy az Európai Unión belül Magyarország tagállama az Európai Uniónak. Tehát nekünk alapvetően az Európai Unión belül kell a helyünket megtalálni, amellett persze, hogy én nem titkolom, nagyon helyesnek tartom, hogy a kormányzat keleti és déli nyitással próbál befektetést találni onnan, exportot ösztönözni onnan. Most más kérdés, hogy ilyen rövid idő alatt eredményeket ez nem nagyon hozott még, de elméletileg azért erre szerintem szükség van. De azért az alapvető a nyugati orientáció az én szememben. Mi az, hogy rövid idő alatt? Hát rövid idő, 10 év gazdaságban ahhoz, hogy kiépítsél. Ugye én egyszer megkértek engem, Kínában voltam a Univerziádén, és megkértek engem egy te általad is ismert bankár, hogy a pincészetén nem mondd ki a nevét, mert az stilos televízióban. Szóval a dolog lényege, hogy próbáljak ott az ő borait ajánlgatni a kínaiaknak. Na, meg is hívtam ott néhány kínai üzletembert, ott ugye Shenzhen, Hongkong mellett van ott rögtön, és hát Univerziád ott voltak, és hát nagyon ízlett nekik ez a bor. Ugye, és hát mondták, hogy ők szívesen vennének, kéne 5 millió palack. De hát a mi ismerősünknek volt ugye 300. Na, szóval ugye mások a nagyságrendek, ezért 10 év alatt azért áttörött sikert nem lehet aratni. De azért maga az irányultság, hogy olyan fejletlenebb piacokra betörni, export ösztönözni, stb. Ebben is vitatkoznék veled, megmondom miért. Na. Mert ugye 2007-2008 tájéken, amikor a válság volt egész Európában, és eljutottunk mi is egy válságpontig, akkor a bajnai kormánynak jó egy-úszka másfél év alatt sikerült komoly gazdasági eredményeket elérni. Ez igaz. Ezt hívja most egy könyv frontsebészetnek. De az tűzoltás volt egy válságkezelő ügyvezető kormány által. Itt meg 10 év állt rendelkezésre, no, nyugodt körülmények nem, között. Most a keleti és a déli nyitás eredményeiről beszéltem, nem az ország eredményeiről. Na hát azt mondom, hogy gazdaságilag ez gazdaságilag a 10 év... ez egy helyes irány. Mint azt... te egy beszélgetéssel, egy kóstolóval el tudtál volna adni X mennyiségű bort. De nem tudtam. Mert nem volt annyi. Így van. Tehát azért látni kell a mennyiségi határokat egy kínai piacnál mondjuk. De azért ez világos, hogy Magyarország kis ország, alapvetően nyugati orientáció, alapvetően Európai Unió, de azért nem mindegy számunkra a Balkán helyzete, nem mindegy számunkra Törökország, nem mindegy számunkra Oroszország, és piacot pedig az áruinknak Kínában, Vietnámban, Afrikában, Latin-Amerikában is kell keresni. Emlékezz vissza rá, hogy Tordján Józsi bácsi Chiléből cseresznye kereskedelemmel kívánt foglalkozni. Na körülbelül ilyen szinten. Egyébként a chilei cseresznye igaza volt Józsi bácsinak, mert én voltam Chilébe, és valóban a chilei gyümölcs rendkívül hasonlít a magyarhoz. Az őszibarackhoz cseresznye, úgyhogy csak egy baj van, hogy kicsit messze van, ezt Józsi bácsi lebecsült ezt a tényezőt. Meg sok minden mást. Köszönöm, Tamás, a beszélgetést. Én is köszönöm szépen. Önöknek pedig a figyelmet, viszontlátásra.